talán a legaszályosabb év volt, nyár volt az idei. Mi a vélemény erről a jövőben? Hogyan orvosolható ez a probléma? Hát én, amire visszaemlékszem, nem emlékszem ilyen aszályos nyára, ilyen száraz időszakra. És idősebb gazdálkodókkal is beszélve, ők sem emlékeznek rá. Tehát erre mindenképpen fel kell készülni. Itt a környéken, Karcak környékén, a környező településeken öntözési csoportok alakultak. Tehát a gazdák összefogtak, összefogással, különböző területek csatornakotrása, öntözési berendezések beszerzésére összefogás lett. Én azt gondolom, hogy az elkövetkezendő időszakban sokkal jobban fel tudunk készülni, hogyha ilyen aszályos időszakok következnek, mert fel kell rá készülni. Nem csak az árvízre, nem csak a belvízre, hanem az aszályra is. És törekedni kell arra, hogy minél több vizet tudjunk a csatornákba, a Tiszába, a Tiszatóba, a Hortobágy-Verettyóba visszatartani. Hiszen közhely az, amit mondunk, hogy több víz kifolyik Magyarországról, mint amennyi ide befolyik. Tehát az a feladatunk, hogy minél több vizet tudjunk visszatartani. Ha aszályos idő van, akkor öntözni, ha árvíz van, pedig az árvízvédekezés szempontjából. A kistermelők szerepe, a helyi kistermelők szerepe mennyire értékelődik fel egy ilyen helyzetben? Fel fog értékelődni mindenképpen, hiszen az én gyermekkoromban az összes zárt kertet művelték. Egy időszakban a zárt kerteket felhagyták, nem termelte meg a zöldséget, a gyümölcsöt magának, és most az energiaár, és nem csak az energiaár, hanem az energiaár emelkedés maga után vonja az élelmiszerár emelkedését. Hiszen ha magas az energiaár, akkor nagyon drága a műtrágya egyáltalán kapható. A malomiparban az elektromos árammal működő malmok is sokkal drágábban tudnak termelni, tehát mindennek megy fel az ára, és jobban felértékelődik majd a kertekben a zöldség, gyümölcs termesztés, vagy akár Karcak környékén az zárt kertekben. Tehát azt gondolom, hogy ez fel fog mindenképpen értékelődni, hiszen sokkal nagyobb értéke lesz a jó minőségű, ház körül előállított zöldségnek és gyümölcsnek. Én azt gondoltam, hogy ez nem fog visszajönni, de azt látom, hogy szükség van a kistermelőkre, a kertekre, a kert körüli munkára. Képviselő úr, köszönöm az interjút. Köszönöm szépen én is.